Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai részben egy nagyon izgalmas kéthetes kihívásról mesélek nektek, ami május 13-án hétfőn indul, de előtte egy kicsit beszélek arról, hogy jött az ötlet, milyen gondolataim vannak a nyelvtanulásról mostanában, mert nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy nektek is vannak-e hasonló gondolataitok, és mit gondoltok az egész témáról. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. Szóval, hol is kezdjem? Ugye tudjátok, hogy aktívan tanulok angolul és spanyolul szinte minden nap, mert mexikói a férjem családja, és Texasban élek. Fél éve egy nagyobb szünet után elkezdtem lengyelül és oroszul is újra tanulni nyelvcserepartnerekkel, és mivel nyelvtanár és nyelvtanuló is vagyok, nyilván a nyelvtanulás a kedvenc témám, és mindig fókuszban van nálam, de mivel főleg azon gondolkozom, hogy én hogy tudnék motiválni másokat, sokszor elfelejtem, hogy magamat is motiválni kéne, és megint elérkeztem egy olyan periódushoz nyelvtanulóként, ahol azt érzem, hogy nagyon teljesítményfókuszú lettem, és az utóbbi időben elfelejtettem élvezni a nyelvtanulást. Nem tudom, elkezdett lelkiismeretfurdalásom lenni, ha csak megnéztem egy vicces videót, vagy egy filmet spanyolul, és utána nem nyelvtanoztam, vagy nem tanultam új szavakat. Pedig ez normális, emberek vagyunk, felnőttek vagyunk, van munkánk, van családunk, nem ugyanaz az energiaszintünk minden nap, és nem reális, számomra biztos, hogy nem, hogy minden nap teljesen ugyanaz legyen a rutinom, és minden nap csak nagyon nehéz dolgokat és új dolgokat tanuljak, és 100% tudjak figyelni. Na, és elkezdett egyre több negatív érzés is társulni a nyelvtanuláshoz, amit tudtam, de nem tudtam, hogy hagyjam abba, vagy hogy csináljak megint tényleg kedvet magamnak a nyelvtanuláshoz. Mert tanulok minden héten, de szerettem volna, hogyha több pozitív érzés társul hozzá, ahogy régen. Mert a napokban visszaemlékeztem arra, hogy amikor gimnáziumba jártam, akkor mennyire tele voltam belső motivációval. Nem volt nekem fontos, hogy mit mond a tanár, vagy mit kell tanulni, hanem magamtól alig vártam, hogy hazaérjek az iskolából, és leüljek egy kicsit japánozni. Nem voltak céljaim, meg smart célok, meg nem tudom mi. Nem voltak tippek akkor még YouTube-on, meg Instagramon, hogy kell nyelveket tanulni, meg ilyenek. Szóval tényleg csak azt csináltam, amihez nekem kedvem volt. Hallgattam a kedvenc japán dalaimat, és próbáltam leírni a szöveget hiraganával, meg katakanával, és akkor ezt gyakoroltam. A Neveletlen hercegnőt néztem angolul, az a Princess Diaries. Nagyon szerettem azt a filmet, és a mai napig megvan, őrzöm, el is hoztam magammal, itt van velem költözésnél, elpakoltam az emlékeimmel együtt azokat az oldalakat, amiket telejegyzeteltem 15 évesen kifejezésekkel, mondatokkal a filmből, amik szerintem nagyon menőn hangoztak. Nekem mindig kiskoromtól kezdve nagyon menőn hangzott az angol nyelv, szerintem ezzel nem vagyok egyedül. Na, és ezen gondolkoztam egyik nap, hogy én ehhez az érzéshez nagyon szeretnék visszatalálni, mert persze élvezem a nyelvtanulást, szeretek nyelveket tanulni, hasznosak a smart célok, fontos tudatosan tanulni, ha tényleg fontos neked, és szeretnél egyről a kettőre jutni, de ez a gyermeki játékosság, és ez a nagyon szabad érzés, hogy én azt csinálok ezzel a nyelvvel, amit akarok, azt tanulok meg, amit akarok, úgy tanulok, ahogy akarok. Ez az utóbbi 1-2 évben kicsit elmaradt. Nagyon próbáltam mindent jól csinálni, és ahogy mondtam, elkezdett sokkal jobban teljesítményfókuszú lenni, hogy mikorra mit kéne megtanulnom, hogy
hogy a családdal tudjak beszélgetni spanyolul, meg bejött ez a negatív érzés, ez a szorongás, hogy papíron már 10 éve tanulok lengyelül, és még mindig nem tudok olyan jól, de közben persze voltak szünetek, meg nem használom munkához, nem használom minden nap, csak néha heti egyszer vagy 2 hetente egyszer beszélgetek a nyelvcsere partnereimmel. Szóval most egyik nap így leültem, és ezt végig gondoltam, hogy ezt most szeretném elengedni, és visszatérni a tinédzser önmagamhoz, aki csak imádta ezt az egészet, és ennyi. Ez a mindsetváltás óriási változást hozott, számomra is hihetetlen volt, de az történt, hogy eddig azt éreztem, hogy spanyolul végignézni egy egész filmet nagyon fárasztó, nekem ez nem szórakozás, nagyon kell figyelni, ez nekem nem kikapcsolódás, és ez hirtelen megváltozott. És a helyére egy új érzés jött, a kíváncsiság. Őszintén szerintem ez a leghasznosabb érzés a világon, nem csak a nyelvtanuláshoz, hanem az egész életben. Szóval kíváncsi lettem, hogy mennyit fogok érteni, kíváncsi lettem, és néha megállítottam a filmet, és megnéztem 1-2 szót. Kíváncsi lettem, és utána néztem egy új nyelvtani formának, hogy működik a spanyol nyelvben, és kicsit gyakoroltam, mert sokat használták a filmben, és akkor hirtelen hasznos lett nekem ez a konkrét nyelvtan, hogy jobban értsem, hogy működik. Olyan sorozatokat néztem spanyolul, amiket már láttam angolul, és abszolút szórakoztató volt. Annyira jó érzés volt, hogy egyik nap még azt éreztem, hogy nem akarom, fárasztó, sok energia, nincs kedvem. Utána meg azt, hogy de érdekes, wow, jéj, ezt is értem. Ez a szó nagyon vicces. Ezt így mondják spanyolul. Szóval tényleg annyira fontos a hozzáállás, hogy hihetetlen. Na, és ezek a gondolatok ihlették a kihívást, amivel készülök nektek. A kihívás május 13-án indul, 2 hetes lesz, és minden héten 4 feladatot küldök nektek, de mindegyik nagyon szórakoztató feladat lesz. Nem hangzik jól ez a szó, de nem fogjátok azt érezni, hogy jaj, most le kell ülni tanulni. És igen, ez is számít, ez is tanulás igazából, csak nincs iskola vagy tipikus régi módi nyelvóra hangulata. Úgyhogy hozzuk vissza a gyermeki, kíváncsi, játékos énünket, nem kell mindent túl komolyan venni mindig. Úgyhogy remélem csatlakoztok, mert aki megcsinál minden feladatot, annak esélye lesz ajándékot is nyerni. El is mondom, hogy mi lesz az. Az énisesszérzem.hu oldaláról lehet választani egy pólót, vagy egy telefontokot, amin valami vicces magyar felirat van. Ez nem szponzorált, vagy ilyesmi, csak szerintem nagyon jó dolgokat csinálnak, és próbáltam valami menő, motiváló ajándékot keresni nektek, úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog. A kihívás csak Patreon tagoknak lesz, de mindegy, hogy melyik csomaghoz csatlakozol, kolbász, vizsla vagy turul, minden tagnak elérhető lesz a kihívás. A Patreon oldalamra fogom posztolni a feladatokat. Ha a kihívás után már nem szeretnél tag lenni, semmi baj, egy gombnyomással törölheted a tagságod, és kész. Úgyhogy ez ne tartson vissza. És ha szeretnél részletesebb infókat és emlékeztetőt kapni, mert nem szeretnél lemaradni a kihívásról, akkor iratkozz fel az e-mail listára, a leírásban megtalálod hozzá a linket. Én már nagyon-nagyon-nagyon várom. Csinálok magamnak is egy spanyol verziót, mert szeretném veletek együtt csinálni a kihívást. És így még nyár előtt vége lesz, június előtt vége lesz, úgyhogy szerintem egy kis könnyed, mókás gyakorlás még pont jól fog jönni mindenkinek. Gyertek! Na, köszi, hogy itt voltatok, és meghallgattátok ezt a részt. További szép napot. Sziasztok!